hazudod, az őszintét mondod. Igen. Az őszintét mondod. Folytathatom. Foglalja, igen. Nem igaz, Jani, ne hazudja. Milyen 100 000 forintot adtak? Megmondom. Jaj, ne, álljatok le, nyugi. Jó, nyugalom. Igen? Hát én nem tűröm el. A családomot nem bartották, geleszte aztán. Nyugalom. Én ezt elintézem úgy, hogy te ebben Megmondom, az őszintét mondja. Igen? Ne a Az őszintét mondjam? Nem adta, apa, amikor nem adta a 100 000 forintot, mert a 230 000 forintot. Apa adott, kérdezd meg, hiszel telefonon, ki adta? Apa, amelyik olyan részleges, amilyen te vagy, alkoholista? Alkoholista vagyok. Köszönöm Alkoholista? szépen. Én bennem Tudtam még szerint nem de ismernek benned... alkoholista. Ezt elintézem én úgy, hogy neked rossz. Hogyan? A 100 000 forintot úgy estél rajta. Közönsége előtt megütsz egy nőt. És én átírjam, hogy közönség előtt szajba van, Figyelj, de hogyha nem az igazat, De mondod, én is őszintén. ezt csinálnám. Adél most visszajön ide a stúdióba, de arra kérlek, Jenő, hogy most már fékezd Semmi magad, gond. jó? Nyugodj én ma meg. Benneteket lenyugodtam. meg arra kérlek, hogy egy székkel mindenki üljön arrébb, jó? Hogy Adél odaülhessen be a helyére.